Tehát az ember az kétféle működésre képes, a tudatos működésre meg az érzelmi alapú működésre. Na melyik a jó? Biztos? Hát de van akik nem ezt mondják, nem is ezt tanítják. Hát általában azt tanítják, hogy ne tudatos legyen az ember, hanem hallgasson az érzelmeire. Tehát például már a szívet is összekeverik az érzelmekkel. Tehát hallgass a szívedre, meg hallgass a megérzéseidre, hát állandóan ezt tanítják, nem? Hát hallgass a megérzéseidre. Miért rossz? Hát mert az érzések azok simán megcsalják az embert. Nem érzés kell, hanem tudatosság kell, tudni kell, így van. Tehát az érzés, hát nézze meg, az emberek az érzéseikre hallgatnak és tele vannak problémával. Érzéseire hallgattak és fölvettek hitelt. Nem? Nem, az az érzéseikre hallgattak, egyáltalán nem az eszükre hallgattak. Ha eszükre hallgattak volna, akkor azok közül egyetlen egy se vett volna föl hitelt. Egy se. Hát van egy mondás, ugye, hogyha több a hiteled mint a vagyonod, akkor szegényebb vagy a templom egerénél. És sok embernek, ha megnézzük, több a hitele mint a vagyona. Tehát ezt ésszel nem lehet fölérni, ez csak érzelemmel lehet fölérni. Ők hallgattak a saját érzéseikre, és simán az érzés megcsalja az embert. Tehát az, amikor belső hangra hallgat az ember, az nem érzés, az egy hang, az teljesen más. Tehát amikor valaki azt súgja, hogy ezt csináld, ugye az kétféle súgást tud kapni az ember, attól függ az illető milyen hangulatú, az lehet pozitív súgás vagy negatív súgás, az lehet alulról jövő súgás vagy felülről jövő súgás, de ez nem érzelem. Megint összekeverjük a szezont a fazonnal. Ne keverjük össze a súgást az érzelemmel. Tehát amikor az ember kap valamilyen sugallatot, hát mi köze annak az érzelemhez? Az ég adta világon semmit, sőt annyira nincs köze, hogy rossz állapotban az ember nem is tud pozitív sugallatokat kapni, csak alulról jövő sugallatokat. Az milyen sugallat az alulról jövő? Sátáni. Tehát van a felülről, az az isteni, az alulról az pedig a sátáni. Tehát ha az ember rossz állapotú, akkor isteni sugallatokat nem fog kapni. Jó? Tehát érzelmekre nem szabad hallgatni. Az ember a szívére hallgathat, de a szív egyenlő szeretet. Tehát hogyha a szeretet szabályaira, törvényeire, elveire, alapelveire hallgat, akkor azzal az ég adta világon semmi gond nincs. Tehát amikor szeretet alapján hoz az ember döntést, azzal semmi gond nincs. Akkor szívből hozta a döntést. De az megint nem érzelem. Ahhoz, hogy az ember képes legyen szeretet alapú döntéseket hozni, hát ahhoz jó állapotban kell lenni. Egy jó állapotú ember képes szeretni, a szeretetét ki is tudja mutatni, egy rossz állapotú ember erre képtelen. Tehát egyszerűen nem képes kimutatni a szeretetét. Lehet, hogy van benne, mert alapvetően ott van benne, de nem mutatja ki. Hanem teljesen, minél rosszabb állapotú valaki, annál jobban magába fordul. Ez egy szabály, ez egy természetes dolog az embernél, pont az érzelmei miatt. A világegyetemben egy különleges lény az ember, ami azt jelenti, hogy a világegyetemben sok értelmes lény van, de ebben teljesen különleges. Az emberen kívül nincs még egy olyan lény, amely kettős működésű. Érzelmi alapon működik és tudatosság alapon működik. Tehát nincs még egy ilyen lény. Egyetlen faj az egész világegyetemben, ezért van az, hogy jönnek aztán nézegetnek minket, mint valami különleges fajt. A kintiek, a idegen lények, a földön kívüliek, ha valakinek ez jobban tetszik így. És erre van is engedélyük, hogy tanulmányozzanak minket. Nem az emberiségtől van engedélyük, hanem a teremtőinktől van engedélyük.
Hát nyilván azokat lehet tanulmányozni, akik engedik, hogy tanulmányozzák őket. Hát hogyha ő nem szeretné, hogy engedjék, vagy engedje, hogy tanulmányozzák, akkor talán meg kell ezt nekik mondani, ha esetleg egy ilyen harmadik típusú találkozáskor. És most nem megőrültem, hanem ilyenekről hallottam. Jó? Tehát harmadik típusú találkozás. Tehát beszéltem olyan emberekkel, akiknek volt ilyen harmadik típusú találkozásai. És nem tudták jelen adott helyzetben, hogy mit cselekedjenek.